De hogyha tudod, hogy halandó vagy, és tudod, hogy egy nap meg fogsz halni, és tényleg teljesen tudatosítod ezt magadba, ami nagyon nehéz, mert érted, most én sem akarok ilyen lenni, mert... Tudod a legjobban gyakorolni ezt, szerintem erre a legjobb gyakorlás az a meditáció. Hogyha becsukod a szemedet egy pillanatra, és tényleg mondjuk egy percre, tényleg... Ő úgy érezte, hogy ő fizikailag bánthat engem emiatt. Amikor én egyáltalán nem akartam egy szemét ezzel bántani, hanem Szeretnéd, hogy ez publikusan menjen ez a részlet a dolognak? És fogadd el, amit nem. És te nem értesz ezzel egyet? Úristen, szeretnék erről beszélni! Szeretnék erről beszélni! Képzeld el, hogy egyik napról a másikra elveszítesz mindent. A munkád, a pénzed, mindent. Hogyan reagálnál? Pánikolnál? Ideges lennél? Most képzeld el, hogy valaki erre csak azt mondja. Az életrendje, az egyetlen dolog, amit irányíthatsz, az a hozzáállásod. Ez nem egy modern motivációs idézet. Ez a sztoicizmus. Egy több mint 2000 éves filozófia. Erről fogunk ma beszélni. Csak egy kicsit, hogy tiszta legyen mindenkinek, hogy a fogalom maga eredeti alapítók az ókori görög filozófiából Krisztus előtt a 3. században alakult ki. Az alapítója Zénon volt, de később olyan nagy gondolkodók fejlesztették tovább, mint Epiktétos, Seneca és Marcus Aurelius. Maga az alapelvei, a kontroll és az elfogadás, az erényeknek a gyakorlása, a bölcsesség, bátorság, igazság, az önuralom és ezek a legfőbb erényei. Az érzelem feletti uralom, és egy nagyon nagy témája az egésznek, hogy úgymond egy racionális hozzáállásod legyen, és ne az érzelemből csináld a dolgokat. És igazából ez a témának a definíciója. Például, ami nekem nagyon érdekes, hogy készülj fel a legrosszabb lehetőségekre, hogy ne érjenek váratlanul. Na most ez nagyon érdekes, mert egyébként sokszor én is alkalmaztam ezt az életben, és szeretnék veled arról beszélni, vagy szeretném tőled megkérdezni igazából, hogy mit gondolsz erről, mert nem tudom eldönteni magamban, hogy vajon ez tényleg egy jó dolog-e? Én tudom, hogy mire akarsz kiukadni. Te is arról beszélsz most, hogy szerintem ez nem úgy van gondolva, hogy úgymond mindig a legrosszabbra gondolj, tudod? Hanem például én ehhez szívesen elmesélek neked egy sztorit, amihez még közöd is van. Hogyha ez érdekel. Szóval, amikor Bulgáriából repültem, amikor együtt ott voltunk, és ott voltam egyedül a repülőtéren, először repültem életembe. Voltam ilyen 17 éves szerintem, vagy valami ilyesmi. És csak a kártyámon volt meg a repjegy, és nem olvasták be. És nagyon-nagyon későn értem oda, és be kellett állnom még a sorba, és nagyon-nagyon izgultam, hogy nem fogom tudni elérni a repülőt. Nagyon-nagyon izgultam. Tudom, emlékszem fel is és igen, emlékszel. És tényleg így nagyon durván izgultam, és már rendesen így rosszul voltam. És nem tudtam kilépni a szituációból. És akkor odajött egy csávó hozzám, aki beszélt németül is, de orosz volt, és ott élt Ausztriába, és ő mondta nekem, hogy hé, semmi gond, figyelj most, képzeld el, hogy mi a legrosszabb, ami történhet. Az a legrosszabb az, hogy itt maradsz. És próbálj meg ezzel a szituációval oké lenni. És ez nagyon segített abba, hogy elfogadjam az szituációt. A végén elértük a gépet, és minden jó volt. És szerintem ez amire az idézet úgymond gondol, tudod? Hogyha éppen egy olyan nagy stresszbe vagy, tudod, hogy valamikor stresszbe vagy, és félsz valamitől, vagy izgulsz valamin, de nem is tudod pontosan, hogy min. Tudod? Igen. De hogyha elképzeled a szituációt, hogy oké, ezt elvesztem mondjuk egy bizniszbe, vagy ez nem lesz meg mit tudom én, és elképzeled a legrosszabb szituációt, és hogyha azzal oké vagy,
akkor sokszor szerintem ez egy felszabadító dolog. És te mit gondolsz erről? Őszintén szólva, Zalán, nem tudom. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Van, amikor nagyon jól jön az, hogy valamit vizualizálunk, és elképzeljük a rossz szituációt. Szerintem önmagában ez nem egy rossz dolog. Tehát viszont sokszor az egyetlen negatívum, amit én itt fel tudok hozni ezzel kapcsolatban, ami engem egy kicsit így sokszor így hogy mondjam, zavar, hogy viszont akkor meg egy kicsit az embernek a beállítottsága az negatív lesz egy kicsit. De persze itt szerintem ez tényleg mindig azon múlik, hogy az ember mennyire okosan játszik a különbözőféle dolgokat. Tehát te tudod azt okosan csinálni, hogy oké, vizualizálom a rosszat, majd utána átváltok valami pozitívra. Ugye sokszor az embernek nagyon nehéz a pozitív irányból megközelíteni a dolgokat, és amúgy egyre van is egy tök jó magyarázat, méghozzá az, hogy tulajdonképpen a negatív dolgokat előre látni, vagy negatív módon gondolkozni, az embernek az agyának az sokkal egyszerűbb, hogyha sokat csinálja, ugye? Ez egyszerűen olyan, mint hogyha, ezt úgy magyarázták el, van egy csomó videó YouTube-on is erről egyébként, ezt úgy magyarázták el, hogy ez olyan, mint hogyha mondjuk lennél egy esőerdőben, és ott keresztül így vágdosnál a fák között. Viszont, hogyha minél többet csinálod ezt, mondjuk, hogy ez a pozitív gondolkodás, minél többször csinálod ezt ugyanazon az úton, akkor egyre jobban a sövény, vagy az út egyre tisztább lesz. És végül kialakul egy út. Végül aztán már építesz oda egy rendes utat, mondjuk betonból. És minél jobban meg van csinálva az út, annál könnyebb rajta közlekedni. Igen. És ugyanez van a pozitív gondolkodásra, hogy az ember nem próbálkozik meg pozitívan gondolkodni mondjuk ilyen szituációkban, akkor az egy megerőltető dolog lehet. Viszont, hogy a rossz, az már nagyon könnyen megy, mert annak már van, már autópálya van építve. Igen. Tulajdonképpen. Igen. Nem tudom, értitek, hogy mit akarok mondani, de... Én értem, hogy mire akarsz kiukadni, és amúgy meg természetesen igazad is van, és igazat is adok, és viszont nem hinném, hogy ez az idézet azt kizárja, amit mondasz. Tudod? Nem. És nem Persze. is, szerintem sem az a lényeg, és nézd, az egész sztoicizmus nem egy megvilágosodás, meg hogy csak ez az igazi, ez szerintem nagyon fontos elmondani is, hanem egy nagyon jó eszköz ilyen meg olyan szituációban. De persze abban teljesen igazat adok neked, hogyha csinálsz valami, ami nagyon jó, és szereted, akkor a legjobb mindig abba hinni persze, hogy ez mind sikerül, és ez mindig jó lesz, és ezt bevonzani, úgymond. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos, szerintem. Ez tényleg nagyon-nagyon fontos. Én például ezt úgy szoktam csinálni, hogy én direkt elképzelem mondjuk azokat a rossz dolgokat, amikre gondolom, hogy történni fog. És az a legjobb az egészben, hogy általában, hogyha elképzelek valami rosszat, akkor az már nem tud megvalósulni, mert az élet az valamilyen formában, nem tudom, hogy miért, én csak ezt tapasztaltam, hogy sokszor úgy működik, mint hogyha valamit elképzelek, akkor az már nem fog megtörténni úgy. Ja. Az életnek van 100 millió verziója, hogy hogyan tud másképp megtörténni. Pedig én volt nekem olyan szituáció, hogy többször is elképzeltem, megpróbáltam az összes lehetséges verziót, amit én el tudok képzelni. És egyik se történt meg. Ja. Egyik se. Ez számomra annyira hihetetlen, hogy úristen, erre nem gondoltam, hogy ez fog történni, és teljesen mindegy. Ezért is szoktam én mindig mondani, szerintem ez a legjobb saját idézetem, hogy az élet a legjobb történetmesélő. Ő tud igazán történetet mesélni, hogy hogyan kell, mert ilyen kreativitása senkinek sincsen, hogy tényleg pont az történik meg, amire nem számítasz. Persze, ja. Persze. Ez sokszor így van. Nálam is voltak ilyen szituációk, meg volt olyan is, amikor direkt, hogy így, oké, akkor nem gondolok bele, van, ami van. De volt olyan szituáció is, ahol el tudtam képzelni a jót, és így meg tudtam álmodni, és akkor így sikerült, és ugyanaz az élmény volt, amit így megálmodtam, tudod? Igen. És ezek meg nagyon pozitív. Persze volt olyan is, hogy elképzeltem azt a verziót, és nagyjából az történt. Igen. De sohasem 100%-osan. Tehát... Mindig az élet mindig megbasz valahogyan szépen. Van valami ajándék, hát igen. Ja. És itt van még egy ilyen,
Amor Fati, azt hiszem, remélem jól mondom, Amor a Sor Fati. szeretete címmel ezt mondta, hogy fogadd el és szeresd azt, ami történik, mert minden része a természet rendjének. Ezt azért egy kicsit így gondoljuk át még egyszer, hogy milyen érdekes ez a gondolat, amit itt elmondott. Igen, szerintem... Fogadd el és szeresd azt, ami történik, mert minden része a természet rendjének. Ez mi alapból egyébként így bennünk van, nem magunkra gondolok csak, hanem szerintem, hogy így valamennyire mindenkiben benne van ez csak. Persze, de ezek olyan sorok, amik segítenek emlékezni téged nehéz időkben is, Igen, tudod? igen. Mert hogyha az ember egy nagyon nehéz időn megy keresztül, és így rosszul van, meg egy nagyon nincsen megelégedve magával, akkor nehéz nem azonosulni a saját gondolataiddal, és nem azonosulni azzal a kis énnel, aki mondja, hogy de rossz vagy, mindenbe szar vagy. Hanem ezek meg idők, és nekem erről mi sokszor beszéltünk már amúgy tényleg így privátban is, hogy hé, most ez van, és ezt kell szeretni, ezt kell elfogadni, és ebből a szituációból kell kihozni a legjobbat, és ez nem egy rossz dolog, hogy rosszul vagy például, mert sokszor, hogy az ember rosszul van, akkor van benne egy ilyen önfejesség, hogy de nem lehetek rosszul. Igen. És ez még jobban, ez még megrosszabbítja a szituációdat sokszor. Sokszor, nagyon durván. Igen, hogy benned van ez. Hát mi is most, hogy készültünk a podcastre, azért... Ja. De egyébként ez is nagyon érdekes. Most én nem akarok annyira durán belemenni, de ezzel kapcsolatban van egy dolog, ami mindig eszembe jut, és ezen mindig gondolkozok, de valahogy sose jutott el az eszemig, vagy sosem értem, de nem értem valahogy mégse értem. Ez például az, amikor azt mondják, hogy fogadd el azt, amit nem tudsz megváltoztatni, és fogadd el azt, amit nem tudsz megváltoztatni. És változtasd meg azt, amit meg tudsz. Igen. Őszintén szólva, én nem teljesen értek ezzel egyet. Mert azt gondolom... Itt van. Csak azokra a dolgokra fókuszálj, amelyeket irányítani tudsz. És fogadd el, amit nem. És te nem értesz ezzel egyet? Nem teljesen. Mert? Nem tudom, mert valahogy én úgy vagyok vele, hogy mindent el kell fogadni. És tudom, ez fura, nem tudom, én úgy vagyok, hogy mindent elfogadunk, és utána, miután elfogadtunk, nekem nem tudom, ez a filozófia, hogy mindent így magamhoz ölelek, és akkor utána megnézem, hogy aha, jó, őre azért nincsen szükségem azért, hogyha nem muszáj azért. Uh-huh. Tehát, hogy úgy vagyok, hogy magamhoz ölelek mindent, vagy nem is tudom, és akkor így hogy mondjam, hogy én utána, miután elfogadtam mindent, legalábbis nekem ez a filozófiám, én utána gondolkozok erre, hogy oké, jó, őt el kéne engedni, viszont azért. Mert azért ez így nem jó. De elfogadom, így van, de jó lenne, hogyha nem. Mert úgy vagyok vele, hogyha meg nem fogadom el, vagy úgy vagyok, hogy csak azt fogadom el, amit nem tudok megváltoztatni, mit tudom én, hogy nem tudom, hogy kék az ég, akkor lehet, hogy az összes többi dolgot meg nem fogadom el. Mert amúgy meg az emberben mindig megvan, ez a probléma, bennem mindig megvan az, hogy tudod mindent, mert én elhiszem azt, hogy mindent meg lehet változtatni, tudod? Hogy én mindent meg tudok csinálni, tudod? Uh-huh. És ez meg akkor meg a másik oldalon, mert akkor meg tényleg csak azokat a dolgokat fogadom el, amit nem lehet megváltoztatni. Most, hogyha megkérdezed egy embert, hogy mi az, amit nem lehet megváltoztatni, hát az orromat. Mert amúgy azt is meg tudom változtatni. Most érted? Nagyon jó idézet volt, hogy fogadd el, amit nem tudsz megváltoztatni, és változtass azon, amin tudsz. Például egy cigi, érted? Ezen tudok változtatni. Nézd, azon nem tudok változtatni, hogy mit tudom én, hogy 6 hónapig nem süt a nap Európába, érted? Igen. És ezt meg el kell fogadni. De azon meg tudok akkor változtatni, hogy elrepülök egy ideig, érted? És hogy pont ez, hogy benned, mert az ember sokszor, érted? Sokszor bántja magát dolgokért, amivel született, érted? Igen. Például testi dolgokkal, érted? Szóval, hogy
én túl nagy vagyok, túl kicsi, túl dagat, túl vékony, érted? De van, amiken tudsz változtatni. Például, hogyha túl dagat vagy túl vékony, azon tudsz változtatni. Tudsz változtatni, de nálam ez a probléma, hogy én nagyon sok minden miatt, hogy mondjam, én cseszegetem magamat, tudod, hogy hát miért vagy, hogyha mondjuk, én amúgy tényleg lusta is vagyok egyébként, de hogy cseszegetem, hogy miért vagyok lusta, és oké, rendben, hogy ez egy szintig motiváció, de egy idő után ez már csak saját magadat stresszeled miatta, tudod. És azért mondom, hogy elfogadom, oké, de teszek is ellene valamit. Elfogadom, ez így van, tehát nem fogom magamat miatta bántani, ezért mondom ezt. Hanem elfogadom, hogy oké, de azért csinálj vele valamit. Érted? Én értem, hogy mire gondolsz, és amúgy meg nem rossz, szóval, hogy mindenképp be kell fogadni és felismerni a dolgaidat, ez nagyon fontos, hogy figyelj magadra, de ja, nekem ez mindig egy ilyen nagyon nagy segítség volt. Ja. Kizeni, csak abba akartam belemenni, hogy egy kicsit beszéljünk erről az ókori görög filozófiai világról. Engem ez nagyon érdekel. Tudom, hogy az embereket lehet, hogy ez annyira nem érdekel, de engem nagyon érdekel, hogy itt egyébként az, hogy csak hogy nézzük meg, hogy akkoriban, 2000 évvel ezelőtt, csak ebben gondoljunk bele, hogy akkor volt valaki, és volt annyira nyitott a társadalom, hogy befogadjon egy ilyen nézetet. Egy ilyen teljesen másfajta nézetet, úgymond. Mert lehet, hogy ez akkoriban nem tudom, lehet, hogy ez nem volt annyira durva dolog, de hogy akkoriban mennyire elő voltak, és utána, meg hogyha belegondolunk, a 2000 év alatt mennyiféle dolog történt, ami aztán nem arra adott bizonyságot, hogy az emberiség annyira fejlődött lett volna. Pedig itt már tulajdonképpen minden megvolt. Nagyon sok, rengeteg. Mert egy filozófia. Igen, rengeteg dolog van, amiről ők beszéltek. Ők beszéltek olyan szinten a Matrixról is, tudod, hogy az ember csak abba szeret benne lenni, amiben van. És az az ő buborékja, és abba szeret benne lenni, és nem szeretne a komfortzónáján kívül lenni. Ők beszéltek ilyen dologról is. Nagyon rendkívül érdekes, amiket ők, mint gondolkodóként. Tudod, ez is egy olyan, hogy nem volt sok olyan epohánk így az emberiségnek, ahol csak éltünk, mint most. Ugye most már nem túlélünk. Legalább egy 100 év óta. Tudod? Mindenünk megvan igazából. Van meleg vízünk, van ennivalónk. Hát valaki lehet, hogy veszekedne veled, de igen. Most én beszélek Európáról és Amerikáról. Igen, persze, világos értem. Ja. De hogy így van egy high society, és akkor a görögök is egy high society voltak. És a világ többi része nem. Talán még Kínában voltak érdekes dolgok akkoriban. De egy 2000 évvel ezelőtt, de nagyon sok ember volt, akik meg szintén szenvedtek, ahogy most is szenvednek, szóval ez nem... Viszont most már van egy nagy társadalom itt, legalábbis Európában, akik már nem túlélnek. Mi már élünk. És ez meg megadja a teret a gondolkodásra. Megadja a teret a filozófiára, hogy gondolkodjunk. Ugye milyen érdekes egyébként, hogy én csak azért akartam ezt így gyorsan megemlíteni, hogy azért ugye tudjuk, nagyjából azért mindenki valamennyire tiszta van a történelemmel, tudjuk, hogy mi következett ezek után. Háborúk, sok-sok háború, sok-sok olyan dolog, ami teljesen eltekint ezektől a filozófiáktól, mint hogyha mindent eldobtak volna maguktól az emberek. Igen. De ez is csak egy körforgás, mert mindig minden körben. Igen, tehát ez olyan, mint hogy a rómaiak is egy tök jó volt, tehát a legfontosabb dolgot rendszeresítették a rómaiak, a fürdést, a fürdőket. Basszus, ezzel, hogy tisztálkodtak és rendesen fürödtek, ezzel egy csomó betegséget el tudtak kerülni. Így van. Már a görögök is. És aztán mi történt? Az is összeesett, és a középkorban meg olyan rohadt nagy probléma volt a higiénia, hogy az hihetetlen, és utána a Semmelweisnak kellett rájönnie arra, hogy hát jó lenne, hogyha mondjuk esetleg fertőtlenítenénk. Igen. Persze. Így, nagyon durva. Ezek nagyon durva dolgok, és hogy nagyon durván visszaestünk, és biztos, hogy a mostani epohánk után is egy
egy ilyen rosszabb dolog fog jönni, ahol megint visszaesünk, mert ez mindig a körforgás, ez mindig körbe. De milyen érdekes, hogy milyen logikusan hangzódik most nekünk ez a higiéniai dolog egyébként, de akkoriban most, Ja. tudod, hogy kitér, de oda szarok a izére, tudod, oda szarok a lépcsőre. De komolyan, figyelj, én olyan sztorikat hallottam, hogy amikor Franciaországba építették a 14. Lajos, hát szerintem nem 14. Lajos, nem akarok hülyeséget mondani, nem 14. Lajos építette azért, hogy hívják azt a palotát? A Notre Dame-ra gond? Nem a Notre Dame, hát a királyi palotát, a francia izét. Kérdezel valamit tőlem. Picsába, nem tudom. Na mindegy. Az a lényeg, hogy a középkorban, amikor voltak olyan szituációk, sőt, ez nagyon gyakori is volt, hogy mit tudom én, építettek mondjuk a nemeseknek egy ilyen kastélyt mondjuk például, és a munkások, akik egyszerű emberek voltak, azok egyszerűen csak úgy oda plottyantottak, ahol éppen szabad volt hely. És akkor oda szartak a lépcsőre. Szerintem a mostani munkások is azért odaszarnak már, mint hogyha én építenék házat, minden házat, amit megépítettem volna, nem biztos, hogy odaszartam volna. Na jó, de itt arról van szó, hogy ők konkrétan ott, ahol építkeztek, ott. Nyilván, persze. Nézd, most én is mentem haza bebaszva, és muszáj volt az utcán elintézni a dolgokat. Szóval ilyen dolgok velem is történtek. De jó, persze... Szükség, jó, de... Persze, a higiénia az nagyon fontos, hogy megmosd magad, hogy mit tudom én. Na mindegy, nem akarok belemenni ebbe, csak ezt el akartam mondani, hogy volt ilyen a középkorban, ez a francia forradalom előtt, ugye nagyon szar volt akkor a helyzet. Na mindegy, ez egy másik téma, ezt lehet, hogy aztán még erről is tudunk beszélni. Jön szívesen. Engem nagyon érdekel a történelem, egyébként nyugodtan, hogyha bárki is nézi, vagy néz minket, az leírhatja, hogy mennyire érdeklik az ilyen történelmi jellegű, filozófiai jellegű témák, és akkor megnézzük, hogy erről is többet beszéljünk. Itt még van egy nagyon érdekes dolog, a Memento Mori. Emlékezz a halálra. Igen, Memento Mori, igen. A halandóság tudatosítása segít az igazán fontos dolgokra koncentrálni. Én erről már próbáltam veled beszélni. Várj, hogy olvassam fel még egyszer ezt, mert nekem... Olvasd csak nyugodtan. Nekem ezt még egyszer... Ezt még egyszer értelmeznem kell. Persze, nyugodtan. Memento Mori. Emlékezz a halálra. Halandóság tudatosítása segít az igazi fontos dolgokra koncentrálni. Ja, igen, igazad van. De miért úgy gondolod, hogy nem értettem meg? Volt, amikor beszéltünk egyszer erről, és akkor egy Osho könyvet olvastam, és akkor megemlítettem neked, hogy, az Osho. hogy minden félelem a halálfélelemből jön. És ez az, amit az idézet is mond. Ja, én értem, tulajdonképpen nagyon sok félelem, ez biztos, hogy igaz, de ezt nem tudom bebizonyítani, de az biztos, hogy mondjam, például a szorongásnál nem mindig ez az a helyzet, például én azt vettem észre, nem mindig a halálfélelem, hanem itt inkább csak az, hogy félsz attól, hogy mit tudom én, valami bekövetkezik. Persze, de hogyha tudod, hogy halandó vagy, és tudod, hogy egy nap meg fogsz halni, és tényleg teljesen tudatosítod ezt magadba, ami nagyon nehéz, mert érted, most én sem akarok ilyen lenni, mert nekem sem megy mindig, érted. Főleg a rosszabb pillanatokban nehéz, de hogyha elfogadod tényleg, hogy minden mulandó, akkor akarsz valami jót csinálni. Igen, igazából... És elfogadod azokat a dolgokat, amik fontosak ahhoz, hogy előre lépjél. Tudod, ez igazából pontosan arról szól, amiről mi is mindig beszélünk, és tudod, hogy mi a lényeg. Tudod, hogy mi a lényeg, ugye? Tudod, hogy mi a lényeg? Mi a lényeg, mit mondd ki? A lényeg az tulajdonképpen az itt és most. Így van. De igazából tudom, hogy ezt nagyon sok találkoztam olyan emberrel, akinek mutattam egy ilyen videót, egy ilyen nagyon negatív srác volt egyébként, és azt mondta, miről beszél? De neki teljesen sötétbe volt a világ, tudod? Majd el kell mondanod, hogy kiről volt szó. Ja, amúgy nem ismered. Jó. De az az igazság, hogy mondjam, arra akartam kiukadni ezzel, hogy ez nem egy olyan
fajta dolog, amit feltétlenül meg kell, hogy értsünk. Mármint, hogyha valaki úgy van ezzel, hogy ezt én most mondom, és ő nem igazán érti, vagy nem igazán érzi sem, vagy nem is érzi, meg nem is érti, az nem baj. Mert az embernek ez idő. Ez egy egész életre való időnek a folyamata. Nyilván. Tudod, és például én azt gondolom, hogy mondjam, ezt megtanulni, akkor tudod a legjobban gyakorolni ezt. Szerintem erre a legjobb gyakorlás az a meditáció. Hogyha becsukod a szemedet egy pillanatra, és tényleg mondjuk egy percre, tényleg veszel egy percet az életedből, vagy mondjuk 2, vagy 3, és becsukod a szemedet, és próbálsz egy pillanatra tényleg csak egyetlen dologra koncentrálni, mondjuk a dolgokra körülötted először. Például most szépen fölvezeted. Most ugye tudjuk, hogy működik a meditáció. Nem mindig könnyű, nyilván. Van, amikor megy, valamikor nem megy. Megpróbálsz kicsit koncentrálni a körülötted lévő dolgot, majd a lélegzetedre. És az a pillanat, amikor eljutsz arra a pillanatra, és ezt nem mondom, nem mindig sikerül, hogy tényleg tudsz csak a világra és önmagadra figyelni, akkor megérted, hogy akkor megkapod egy kicsit ezt az érzést, hogy mit is jelent ez valójában. Persze. És hogy valójában szerintem ez számít igazán a nap végén nekem. Hogy megéljük ezeket a pillanatokat, mert a social media és a sokféle különbözőféle médium, amivel tömködjük az elménket, az teljesen elvisz minket az igazi valóságtól, és az életünk az úgy fog elmenni magunk mellett, mint a gyorsvonat, így el fog menni, és csak arra ébredünk föl, hogy basszus, 80 éves vagyok. Ja. És ennyi volt. És végig tiktokoztam az agyamat. Reméljük, addigra azért már lesz valami más is. Én például a TikTokot, az Instagramot én már letöröltem a telefonomra. Most a YouTube-ot is korlátoztam, és szerintem azt is le fogom törölni, mert egyszerűen nem vagyok hajlandó az agyamat már ezekkel tömködni. Én úgy vagyok vele, hogy itt az idő, hogy mondjuk tényleg valami értelmesre foglalkozok, olvassak, tök jó könyvek vannak, tök érdekes könyvek vannak, én olvasni akarok. Miért ne olvasok? Igen, és itt megint visszatérünk ahhoz, hogy hey, fogadd el, amit tudsz, igen, hogy van kint social media, és az emberek ebből táplálkoznak, viszont változtass meg azt, amit tudsz, és hogyha felismered, hogy hey, nekem ez nem tesz jót, mert szerintem senkinek nem tesz jót, hogyha 2 órán át a TikTokon ül, meg ilyesmi, és sokkal jobb dolgokat is, most én is magamról beszélek, nézd, nekem is volt ez a változás fázisom, és bennem így abba hagyódott teljesen ez a vágy, ez a TikTok vágy, vagy hogy rillezzek. Hát amikor a WC-n vagyok, néha megnézek 1-2. És nekem mindig az volt a célom, amit te csinálsz, nagyon nagy respekt előtte, és kurva jó. Nekem mindig az volt a célom, hogy fennmaradjon valamilyen mértékben az Instagram, de hogy ne nyúljak már hozzá. De ott legyen, bazd meg. Ott legyen, hogy... Az a baj ezzel, hogy most itt megint kicsit visszatérünk a megszokásokat, nem akarok annyira belemenni, de itt igazából én azt vettem észre, hogy az egyetlen igazi módszer ilyenkor sokszor, hogyha azt mondod, hogy vagy igen, vagy nem. És akkor le kell törölni a picsába. És ez is egy teljesen jó hozzáállás szerintem. Az, amit te csinálsz, mondom, le a kalappal. Köszönöm. Itt vannak más megoldások is erre akar. Persze, nem csak ez az egyetlen megoldás. Én például a YouTube-ot azt lassan próbálom kivenni az életemből, mert annak rohadt nagy függője vagyok. Igen, tudom. Neked mindig az volt a legnehezebb. Nekem mindig az a legnehezebb, igen. De utána meg érted, utána meg az agyad nincsen ráállva erre, hogy mindig kell ez a social media világ, és én nem azt mondom, hogy meg fogom magamnak tiltani egész életemre, nem, hanem azt mondom, hogy mint olyan hétvégén lehet. Mint a cheat day. Ja, vagy hogy ne ez legyen, érted, hogy ne is az, hogy ne ez legyen az első dolog, ami jön felé. Igen, amikor van egy kis időd. Igen, mert nyilván bazd meg teljesen normális, hogy el akarod terelni néha a figyelmed. Jó, persze, az rendben van. És akkor olvashatsz, érted? Helyette. Nyilván. És nekem például ez egy tök jó dolog.
Nálam De például. nyilván csak az a baj, amikor az ember mondjuk elmegy WC-re, mondjuk, hogyha nem tart olyan sokáig, tudod, akkor... Tehát annyira bennünk van, hogy valami mindig kell. De amúgy én rájöttem, hogy igazából, mert te is kérdezted egyszer tőlem, a telefonon beszéltük, hogy jó, és akkor WC-n mit csinálsz? És akkor... mit csinálsz, hogyha nincs TikTokod a WC-n, akkor? Mi a fasz csinálsz? Ezt mondjuk igen. nem tudom elképzelni. Hát elmondom neked, WC-zel. Gyorsabban végzel. És visszamész a dolgoddal. Produktívabban tudsz dolgozni. Jól van? Ja. És egyszerűen nem csinálod, baszki. Ez amúgy egy olyan hülye szokás, hogy mindig állandóan izélni kell amúgy. Ja. Na mindegy, nem menjünk bele ebbe a témába, mert ez egy teljesen másik téma. Nem igazából, nem. Szerintem nekem tetszik, hogy belevágtunk ebbe egy picit, de nem kell tovább. Mert a social media az lehet egy külön, hogyha érdekel titeket a social media, az arról órákat, vagy több részes podcastet tudnék készíteni. Csak a Mitko egyedül fog pofázni. Csak én egyedül fogok pofázni. Csak te fogsz egyedül pofázni. Nem baj, én meg így... Igen. Ja. Te vagy a főnök, Szalán. Egy idézet, és kíváncsi vagyok, hogy egyetértesz-e vele. Az életünk olyan, amilyenné a gondolataink formálják. Még egyszer mondom. Értem. Az életünk olyan, amilyenné a gondolataink formálják. Nagyon érdekes. Igen és nem. Mármint, hogy Rossz válasz. Nem, de igen, egyébként 95%-ban igen, csak én nem gondolatot mondanék erre, hanem hozzáállás, de ez csak az én szubjektív véleményem, tudod. Igen, ez meg a te szóválasztásod, persze. Igen, tehát én csak ennyiben változtatnám meg ezt igazából, hogy gondolatok. Tehát én azt gondolom, hogy nyilván az a baj ezzel, hogy az ember, én ezt előző podcastban is elmondtam, hogy szerintem az ember nem tud az év, legalábbis én ezt, lehet, hogy ez változni fog ez a véleményem, de én úgy gondolom, hogy az ember nem tud a nap 24 órájában, az év 365 napján mindig odafigyelni arra, hogy tökéletesen gondolkozzon, ami azt jelenti tulajdonképpen, hogy mindig pozitívan, mindig motivált legyen, mindig ilyen legyen. Erre nem vagyunk képesek, viszont arra képesek vagyunk szerintem, hogy odafigyeljünk magunkra a lehető legtöbbször, amikor csak tudunk, és megpróbáljuk magunkat motiválni, megpróbáljuk magunkért megtenni, amit csak tudunk. De vannak olyan szituációk, amikor egyszerűen túl sok minden. És akkor muszáj megengedni magunknak, hogy oké, most lehetek rosszul is, mert it's okay not to be okay, most lehetek rosszul is, most lehetek így is. Tehát lehetetlenség az, hogy mindig jól legyen az ember, vagy mindig jól gondolkozzon, szerintem. Persze, teljesen. És szerintem itt nem is arról van szó, hogy hogyan, meg hogy milyen a hozzáállásod, hanem tényleg a gondolataid maga. Tudod, néha van egyszer egy ilyen szar hozzáállásod, és ilyen szar érzésed. És akkor így odamész valahova, amiről szar érzésed volt, és kurva szar. Lehet, hogy rosszul közelítettem meg a kérdést. Ja, nem gáz, hanem inkább az, hogy tudod, nem mindig tudod befolyásolni, hogy hogyan gondolkozol. Néha igen. Pont, hogy a hozzáállásoddal tudod befolyásolni néha, hogy hogyan gondolkozol. Igen. De ahogyan a gondolataid vannak legtöbbször, az a világod. Igen. Igazából szerintem erre akar. Igen, igazad van. Hát ez is olyan, hogy akár ezt úgy is lehet gondolkodni, lehet, hogy még rosszul értelmezem, de mint tudom én például a hugom, ő most kicsit tart a repüléstől például. Mm-hmm. És hogyha mondjuk mit tudom én, mondjuk ő holnap repülne mondjuk például. Okay. És ő azt mondja magának, hogy jó, én most holnap reggel úgy fogok fölkelni, hogy minden rendben lesz, és jó kedven fog fölkelni, motivált leszek, rendben van, hogyha kicsit izgulok, de én megpróbálok most jól hozzáállni ehhez. És hogyha így állítod be magadat, akkor lehet, hogy tényleg úgy is fogsz fölkelni, hogy aha, igen, pontosan. Ez az a gondolat. Pont ez az, hogy igen, be tudod állítani teljesen úgy, és akkor olyan lesz a realitásod is. Igen, pontosan. Szerintem, ugye ezt akkor jól értelmeztem most. Nem az események zavarnak meg minket, hanem az, ahogyan értelmezzük őket. Teljesen igaz. Úristen, szeretnék erről beszélni. Végre! Ez az én témám, basszeg. Na, úristen,
olyan régóta szeretnék erről beszélni, erről a témáról. És nem azért, csak ezt vegyétek figyelembe ezt is, hogy én nem tartom magamat olyan embernek, aki nem részese annak a világnak, aki nem szokta fölidegesíteni magát dolgokon, és nem szokott az autóban ordibálni. Nyilván én is szoktam idegeskedni, tehát nehogy azt higgyétek, hogy én kivételnek tartom magamat, mert nem. De ez egy ugyanolyan példa, hogy a kocsiba ülsz, és mondjuk például meg ezt mondod, ez olyan példa, hogy te a kocsiban ülsz, és egy dugó van előtted, és se hátra, se előre, sehova nem tudsz menni. És akkor fölidegesíted magadat, mint az állat, hogy hát most mi a francia, nem tudok elérni a munkában, nem tudok eljutni, nem fogom tudni elhozni nem tudom micsodát, nem fogok tudni elmenni, bevásárolni a rohadt életbe. És ebben a szituációban, nyilván tudom, ez egy nagyon ilyen nyilvánvaló és mesterséges szituáció, most így, amit kitaláltam, de hogy ebben a szituációban semmi értelme nincsen. Igazából nem, hogy ebben a szituációban semmi értelme nincsen, hanem alapvetően semmi értelme nincsen annak, hogy az ember ilyen dolgok miatt fölidegesítse magát. Mert igazából tényleg az idegesít föl téged, hogy ott a dugó, vagy csak te magadat idegesíted, mert más nem tudsz tenni. És szerintem itt inkább csak arról van szó, hogy az ember nem tudja elfogadni a szituációt. Tudom, hogy nagyon nehéz, nekem is. Persze. Te mit gondolsz erről? Nem, ezt így a példáddal is nagyon szépen úgymond körbeírtad, de ja, teljesen, szóval, hogy persze, érted, most egy nagyon extrém példa, hogyha meghal például valaki. Az élet rendje, nem igaz? Mert ahhoz, hogy megszülessünk, valamikor meg is kell halnunk utána. De nyilván mi ezt értelmezzük úgy, mint szomorúság, meg veszteség, ami miatt szenvedünk. Ja. És ja, ezek nehéz dolgok, és szerintem pontosan ahogy te mondod, hogy nem kell mindig tökéletesnek lennie, de viszont, hogy tudatos legyen, hogy ez így van. Hogy nem a külső világ a hibás, hanem minket triggerel ez valahol, minket basz fel, úgymond, valami dolog, ami történik. Ja. Szóval... Sajnos az így van, de az igazság, tudod, hogy ezt, hogy mondjam neked? Sajnos nem tudom, Én de... tudok erre még egy példát, hogy például, hogyha mondjuk valaki, ez már egy másik példa, és ezen szerintem lehet, hogy az emberek már egy kicsit jobban fognak egymás között veszekedni, hogyha ezt fölrakjuk a TikTokra, de ez egy olyan példa, hogy tegyük fel, mondjuk te mondasz valakinek valamit, mondjuk megsértesz valakit. Emlékszel, erről nagyon sokat beszéltünk régebben. Uh-huh. Te megsértesz valakit, azt mondod neki, hogy te egy vagy, valami. Egy geci. És itt ebben a szituációban ugye ki a rossz. Na önmagában ez egy fasság, hogy így gondolkozik az ember, hogy ki a gonosz. Mert nem lehet így gondolkozni. De az emberek általában mindig azt az embert szokták rossznak beállítani, aki ezt mondja. Lehet, hogy így van. De itt nem is az a lényeg, hanem itt amiatt mérges sokszor a többi ember, hogy hát megsértetted ezt az embert, hogy ezt mondtad neki. De ebben a szituációban csak is rajta múlik, hogy ő meg fog-e sértődni, vagy sem. Csak a hozzáállása. Tehát akármit mondhatsz, akármilyen csúnyát, hogyha azt mondja, hogy oké, és ezt tényleg így is gondolja, akkor tulajdonképpen tök mindegy. Szóval itt csak is azon múlik, tehát, hogy ő megsértődik és mérges rád, mert te ezt mondtad, akkor az csak is az ő hülyesége. Ja. Itt most bele fogok csatolni, és el fogok mondani egy nagyon jó sztorit. Egyszer a parkban rappeltem több emberrel. Zalán, ezt biztos el akarod mondani? És ez egy német szöveg volt, és benn volt az N szó. És éppen ott jött egy... afroamerikai nő. Így van, hogy nagyon korrektek legyünk, és én meg rappeltem, csak így kimondtam hangosan,
És akkor odajött hozzám, és szó nélkül pofon vágott. És Hát itt lehet, hogy ebből probléma lesz velem, mert most itt nagyon sok ember ideges lesz. neked sem kell így hozzáállni. Nem, csak mert a munkatársaid is egyébként, mert mesélte nekem ezt a történetet, és azt mondtad, hogy a munkatársainak ezt elmondtad, és ők meg... Ők meg azt mondták, hogy én vagyok a hibás, én meg készen állok elviselni akármit. Mármint, hogy ez teljesen oké nekem, érted? Ja, ez teljesen oké. És nem azt mondom, én is tanultam a szituációból, hogy én ezt nem csinálnám így többet, érted? Mármint, hogy csak azért, mert tudom, hogy valaki ezt magára veszi. És ez egy nagyon nagy téma. De attól még tudnunk kell, hogy ki volt az, akit felbaszta ez a dolog. És az valaki volt a saját történetével. És én nem akarom most valamilyen lépcsőre felnézelni a dolgokat, hogy én voltam a jobb, vagy ő volt a rosszabb, hanem ez volt a szituáció. És én is tanultam belőle, és lehet, hogy ő is tanult belőle valamit, érted? Igen, persze. Én nem beszélek rasszizmusról, mert én senkihez nem mennék oda, és nyomnám el a szavaimmal, érted? Ez nem is erről szólt. És ez nem is erről szólt. Érted? Én nem is beszéltem, hozzá sem beszéltem, hanem ő belejött az én szituációmba, a mi szituációnkba a baráti körömmel, és úgy érezte, hogy ez az ő dolga engem kioktatni. Ami teljesen oké megint, mert így történt, érted? Igazából valószínűleg az emberek azért gondolják ezt, hogy e között van különbség, és a között, amit az előbb elmondtam, mert ugyebár ennek múltja is van. Most, hogy ez különbséget tesz-e vagy sem, ez nem az én vagy a mi dolgunk, hogy ezt eldöntsük. Nem tudom, hogy ez különbséget tesz-e. Valakinek igen, valakinek nem. Én ezt megértem. Szerintem ez ugyanez a dolog amúgy. De ez nem azt jelenti, hogy én nem akarom besorolni, hogy ő most rosszabb, érted ezért? Vagy én jobb vagyok, vagy én szabadabban gondolkodok, ő meg nem. Ez nem is erről szól. Hanem ez volt a szituáció, és talán mindketten tudtunk ebből valamit tanulni, mert én is megértettem, hogy hogyha ezt így csak így kimondom, egy szó, ami egyáltalán nem tartozik hozzám, érted? Főleg akkor Ausztriába, ahol van egy nagyobb fekete társadalom, érted? Ez teljesen oké, hogy ezt így magára veszi. De attól még, érted? Ő úgy érezte, hogy ő fizikailag bánthat engem emiatt. Amikor én egyáltalán nem akartam egy szemét ezzel bántani, hanem csak úgymond a zenével énekeltem. És én tanultam ebből, de... Igen, érthető. Érted? Csak ez egy érdekes szituáció. És szeretnéd, hogy ez publikusan menjen ez a részlet a dolognak? Igen, nem kell ennyire izgulnod az ilyen dologról. Hát az emberek érzékenyek. Én leszarom, érted? És nem akarom, hogy ezt megemlítsd. Mármint, hogy nem kell ettől félni, érted? Én ehhez adom az arcomat, hogyha valamihez nem adom az arcomat, akkor azt nem mesélem el. Érted? Igen, jó. És én nem félek semmilyen shitstormtól, bazd meg. Nekem tök mindegy. Jó. Akkor menjünk bele abba, ami nagyon érdekes számomra. A naplóírás, a sztoikusok naponta reflektálnak a céljaikra és tetteikre. Na most itt nem tudom, hogy arra gondolnak-e, hogy arra, amik történtek, arra gondolnak, hogy tetteikre? Igen, hogy milyen elképzeléssel csináltál mit. Mármint, hogy én nem tudom, hogy te szoktál-e naplót írni, vagy hogy van ilyen affirmációd, ilyen szavak, amiket leírsz magadnak, vagy mondatok. Nekem van egy ilyen lapom, amit minden reggel megpróbálok elolvasni, hogy nekem mik a fontos ez nagyon szép. Céljaim, igen. És megpróbálok minden nap naplót írni is, nem mindig sikerül. Szeretném, hogy mindig sikerüljön. Segít egyébként? Segít olyan szinten, hogy szeretek írni, ugye kézzel írok, és ez egy tök jó dolog, ez nagyon jó. És segít mármint, hogy segít feldolgozni
ami történt velem. Tudod, én például megpróbálom minden nap beleírni, hogy mire vagyok büszke ebből a napból. Ez nagyon fontos. Igen. És akkor például most volt egy ilyen, tényleg ilyen, az utóbbi hét tényleg ilyen kurva szar volt így a mindsetemből, tényleg annyira rossz volt így teljesen így itt bent, csak így bántottam magam, tényleg, nagyon durva. Ismerős ez nagyon. Látjátok, tehát mi se vagyunk tökéletesek. Persze. Nem vagyunk tökéletesek. És utána, és nem írtam egyáltalán. És akkor tegnap előtt szerintem felírtam, hogy így mire vagyok büszke, meg írtam a napomról, meg az utóbbi hetemről, így csak leírtam, hogy a rossz gondolataimat, hogy meglegyen, hogy miért érzem magam így, hogyan, és hogy mire vagyok büszke. És ez tökre segített így tényleg, hogy ott kellett ülnöm, és gondolkoznom azon, hogy miért vagyok büszke. Mert ez is megint a perspektívádról függ. Ja. Nagyon érdekes. Én ezt a naplóírást egyébként minden nagyon jó dolognak tartottam, csak sose volt hozzá motiváció. Csak így pár pont, hogy ez nem is kell hozzászólni szerintem annyira sokat, hanem hogy tényleg, hogy miben segít egy sztoicisztikus világnézet így a mai nap során is. Maga a jobb stresszkezelés, hogy úgymond, hogy tényleg figyelsz arra, hogy egy lépést hátra menj, vagy előreléphes még egyet. Vagy még egyet előreléphes, úgy van. Vagy az érzelmi stabilitás, független a külső hatásoktól, hogy az ember minél jobban a külső dolgoktól, mint az autóvezetés, úgymond független legyen. És fókuszálni arra, ami igazán számít. És ez ugye mindenkinek más, hogy mi számít, de szerintem mindenki tudja, hogy mi az, ami számít. Igen. Ja. Szerintem ez nagyon érdekes, hogy nyilván nagyon fontos az ember számára, hogy mindig, csak röviden belemegyek, nagyon fontos az ember számára mindig, hogy emlékeztesse magát arra, hogy mi is az ő célja. És tudom, hogy nagyon sok ember úgy érzi, hogy nincsen semmi célja az életben, de szerintem, és én tudom, hogy furcsa, hogy ez mindig ezzel jövök, de szerintem ugyanez a meditációs gyakorlat, amit az előbb is elmondtam, az lehet, hogy segíthet egy kicsit, hogy az ember egy kicsit így magába tekintsen. És nem kell azonnal megtalálni az embernek a motivációját, a célját. Tudom, hogy ez nagyon sok mindenkinek nagyon nehéz. Például neked is ez sokáig nehéz volt. És szerintem ez tökre oké. És a legfontosabb az, amit Buddha mondott, vagy egyik legfontosabb az, amit Buddha mondott. Buddha Bob. Az volt, hogy tudok várni, tudok gondolkozni, és tudok böjtölni. Én ezt a mai társadalom szempontjából ezt úgy fogalmaznám meg, hogy tudok várni, tudok gondolkozni, és tudok tanulni. És itt a legfontosabb rész a várakozás. A mai világunkban szerintem ez az, ami nagyon hiányzik az emberekből. Az, hogy megvárja az ember a dolgokat, és tényleg kivárja őket, mert hát az egész TikTokról is milyen upgrade-re vagy, érted most? Hát az egész social media... 40 másodpercre látod, hogy egy ilyen faszi ekkora lett. Hát most tudod, most ez is biztos sorba megy, akkor mi is ezt a világot támogatjuk. Nézd, ez a Világunk, basszus. Világ része, érted most, hogyha... Mi se vagyunk jobbak. És ez nem is arról szól, szerintem. Az arról szól, hogy tudatos legyen. Igen. Hát, hogy... És mindig lesznek emberek, akik gyártanak, és mindig lesznek emberek, akik eszik a szart. Úgy érted, fogyasztók. Igen, fogyasztók. Most szegény emberek most hogy érezhetik magukat? Tudod, mindenki megeszi a gecimet. Mindenki tudja, hogy miért hívnak Jedinek. Faka. Ez Krúbi volt, ha valaki nem tudja. Ez Mr. Basta volt. Mr. Basta volt? Nem Krúbi? Tudod, mindenki megeszi a gecimet? Ezt nem tudtam. Sztárok megeszik a gecimet, pénzéhes csajok megeszik a gecimet. Azt de ezt már csomószor énekelted. Mit akarok mondani? Minden esetre, amit mondani akartam, még ezzel kapcsolatban, hogy hát nem tudom, elfedettem.
Volt az, amiről beszéltünk? Nem maga... Ne röhögjél. Nem tudom, valami pozitív domát nyomattál itt. Csak mondj valami jót. Mondj valami jót. Ja. Így összegezve az egész dolgot, meg szerintem mindenkiben van egy sztoicizmusta elveszve mindenképp. Szóval mindenki tud valamilyen szinten ezekkel a gondolatokkal egyetérteni, azonosulni, és most nem is arról szól ez az egész, hogy ez mindennek a titka, meg ez a megvilágosodás, meg ez az egyetlen, ahogy hozzáállhatsz a dolgokhoz, hanem ez egy szép dolog, úgymond, hogyha tényleg egy kicsit olvasol erről, és tudod, hogy ez miről szól, és tényleg ez meg van nevezve, úgymond. Mert nem tudom, ugye nálad is úgy volt, hogy ez nem volt megnevezve. Én ezt nem ismertem, ezt a kifejezést. De amúgy meg egy dolog a sztoicizmus, amit meg a mindennapodban is alkalmazol, valamilyen szinten. De egyébként én tudod, hogy vagyok ezzel az egésszel összefoglalásképpen, hogy ez nagyon jó, hogy ezt így átnéztük, de a nap végén én vagyok vele, hogy nem biztos, hogy minden egyes dolgot meg kell magyarázni, vagy meg kell fogalmazni, de nem azt mondom, hogy ez egy rossz dolog. Csak úgy vagyok vele, hogy sokszor olyan jó, hogyha a dolgok egyszerűen csak így lebegnek a helyükön, és az úgy rendben vannak. Én néha így vagyok ezzel, de lehet, hogy ez csak az én véleményem. Persze, és én sem azt mondom, hogy minden nap tudnék egy sztoicizmusról beszélni, és hogy fontos, meg előre lépsz ezzel. Nekem fontos volt ezt veled tényleg megbeszélni, mert szerintem ez egy olyan téma, ami neked is ad a végén, és nekem is adott, úgymond még egyszer erről gondolkodni. Szóval, ez az, ami szerintem a legfontosabb, amit mi emberek visszanyerjünk, az a várakozás. Az nyilván tiszta vagyok vele, hogy az idő mindenkinek véges. De vannak olyan dolgok, amik a világban igenis, amikhez időre van szükség. Szóval vannak olyan dolgok, amiknek idő kell, és időre van szükség ahhoz, hogy meg is történjen az a dolog, amit szeretnénk. Szóval az embernek mindig türelmesnek kell lennie. És tudom, hogy ez nagyon nehéz, mert én aztán tényleg nagyon türelmetlen vagyok. Minden esetben nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. Hogyha tetszett nektek ez az adás, akkor tetszésetek szerint tudtok minket támogatni a Patreonon, vagy követhettek minket itt a YouTube-on, vagy a Spotify-on. Köszönjük szépen a figyelmet! Sziasztok!